Jó napot kívánok! Jó napot! Megyezte? United. United. Elmentél? Nem fürödtem. Nem füröztem le. A szomorú vagyok. Nem küldtél nyújtót? Miért nem küldtél? A busz is jön el. A busz is jön el. A félhetes. Félhetes-e? Rád verek, köcsém, 5-6-ot hívod a 06-ot. Te gényláda! Kihúzom a szádból a nyelvet és cipőt kötök belőle. Meg a segbe rúgok, az agyadon fog csattanni a szar. Hallok, szeretném a kommandósokval. De hangosan mondja. Kiküldett tűnni? Velem nem bírtok. Olyan a lábom, jó, mint a villám. Nem látjátok a lábomat. Rúg egyet, hármat, négyet, kirepül a fogad. Gyertek ki a kommandós. Bármikor. A faszom kurva nagy öcsi saj. Hozzák a kutyát is. Hozzátok a kutyát avval együtt, gyertek a szárkoszárba, gyertek ki. Velem nem bírtok. 1500 kurvát basztam meg májma is reggeltől. Hát az anyja is benne volt abba a lopászba. Telefonszámom 0614 meg 26161. Köszönjük szépen, fiú. Na, hello. E-mail címem Mezőzombor temető lyuk, kopogtatni nem szabad, csak csengetni. Na hello. Viszlát, kis köcsögöm. Többet érsz nekem, mint egy kis köcsög. Én vagyok a fiad. Fiad, Hát nem ismerek? Mondja, húgy egyel a lábad Úgy szára. vegyél el a lábodat. mondja neki, ha hazajössz, csinálok neked jó cigánypecsenyét. Tényleg belőle kéne csinálni pecsenyét. Mit Mondja, hogy mondod? cigánypecsenyét csinálok neked. Mit mond? Csináljak pecsenyét belőle? Cigánypecsenyét. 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 András fiú, köszönj akkor Peti aputól, aztán Na, cső, apa. hiányzol, sírok érted, mondjad. Nem jössz haza. Én fogok rinni. Mondja neki, hogy fel is húzom még magam. Fel is húzom magamat, nem jössz haza. Az első oszlopra. Haza jössz? Bólogat. Bólogat. Ki most bólogat, látjuk, hogy bólogat, azt mondja, hazajött. Na, szevasz, koma. Szervusz, eszköz. Na, szevasz.